Sziasztok, üdvözlök mindenkit egy újabb videóban. Ebben a videóban meg fogom mutatni, hogy hol találhatjátok Igort. Ott van. Azt a helyet keressük meg. Nem erre kell menni, csak beleakadok mindenbe. Amúgy csak így valamit összeszedek, azt már megyek is vissza, mert hát én is találom egy csomószor, és ez egy ilyen tutorial videó magamnak, vagy így azoknak, akik nem tudják, hogy hol van. Egyenesen kell itt menni. Itt felfordulni. De még nem itt, hanem ezen az úton. Nem mész tovább, hanem ott a bokroknál befordulsz, és itt is vagy. Kérem szépen, lehet két állatot cserélni, az egyik az egy ilyen nyúl, a másik pedig egy macska, akinek a neve Rongyi. Ennyi is lett volna a videó, köszönöm, hogy megnéztétek, sziasztok!